Tudja, hogy te is ismersz legalább egy olyan embert, akinek el van sorvadva az agya. Üdv, ez itt a Piece of Science csatorna, én Dóri vagyok, és ebben a videóban nem a hülyékről, hanem a prionokról lesz szó. A prionok az egyik legijesztőbb kórokozók, ugyanis még a vírusoknál is egyszerűbbek, de jóval veszélyesebbek is. Csak fehérjéből állnak, nem tartalmaznak örökítőanyagot se. Alfa-hélix és béta-redő is megtalálható a szerkezetükben. A szervezetben vannak normális prionfehérjék, a központi idegrendszerben és a nyirokcsomókban fordulnak elő. A szerepük nem teljesen tisztázott, a normális prionokat akárcsak a többi fehérjét a proteáz enzim képes hasítani. Amikor viszont kórossá válik egy prion, akkor rezisztenssé válik a proteáz enzimekre. Ez azért nagy probléma, mert így nem tudja a szervezet lebontani őket. A másik jellegzetessége a kóros prionoknak, hogy megváltozik a szerkezetük, a béta-redők mennyisége drasztikusan megnő. Ez a tulajdonság hozzájárul a proteázokkal szembeni rezisztenciához. A kóros prionok felhalmozódnak az idegsejteken, és azok pusztulását okozzák, szivacsos agyvelőgyulladást okozva. A prionok, mivel a központi idegrendszerben találhatók, ezért kóros esetben is itt tesznek kárt. Nagyon ellenállóak a külső hatásokkal szemben, ezért nagyon nehéz őket elpusztítani. Hővel és a fertőtlenítőszerekkel szemben is nagyon ellenállóak. A kurut, vagy más néven a nevető halálbetegséget Guy Dushek kezdte kutatni. Ez egy olyan betegség, ami egy kanibál törzsnél fordult elő Új-Kínában. Ebben a törzsben a halottak agyát nyersen vagy sütve elfogyasztották rituális keretek között. A betegség jellemzői a koordinációs zavarok, a végtagok remegése, előre haladott állapotban először a járás, majd az ülés is problémás a betegnek, fél év alatt pedig halálhoz vezet. A betegség tehát idegrendszeri tüneteket okoz. Azoknál fordult elő a törzsben leginkább, akik érintkeztek a halottak agyával. Mivel a betegség lappangási ideje több év is lehet, ezért Guy Dushek vírusos megbetegedésnek gondolta a kurut. Később kiderült, hogy nem vírusok, hanem prionok okozzák. Miután a törzs felhagyott a kannibalizmussal, a betegség előfordulása is lecsökkent. Az emberben előforduló prionbetegség a Creutzfeldt-Jakob-szindróma. A központi idegrendszer súlyos károsodásával jár, a tünetek megjelenésétől kezdve körülbelül 2 éven belül halálhoz vezet. Jellemzői a súlyos demencia, mozgászavarok, halucinációk, rángatózás, idővel teljes mozgásképtelenség. Nagyon ritka a betegség, körülbelül egy eset fordul elő 1 millió emberből évente, inkább az idősebb korosztályban fordul elő. 3 módon lehet megbetegedni. Az egyik mód, hogy a kóros prionokat a környezetből szedi össze az ember. Emberről emberre képes terjedni, leírták már például szaruhártya átültetés után a megbetegedést. A másik, hogy genetikai okok miatt a normál prionokat kódoló gén hibás és kóros prionok keletkeznek. A harmadik pedig a spontán mutáció okozta kóros prionok. Létezik a betegségnek egy új variánsa is, ami a fiatalabb korosztályt is támadja, és fertőzött marhahússal terjed. A szarvasmarhák szivacsos agyvelő ártalma, más néven a kergemarhakór egy ismert prionbetegség. Ez a betegség gyógyíthatatlan a szarvasmarhák körében, és mindig halálos kimenetelű. Fertőzött takarmánnyal terjed az állatok között, ugyanis létezik egy olyan takarmánytípus, ami hús és csontlisztet tartalmaz, és ha ezekhez fertőzött állatot is felhasználnak, akkor könnyen tovább tud terjedni a betegség. Emberre is képes átterjedni, ilyenkor a Creutzfeldt-Jakob-szindróma variánsa alakul ki. Ennek a kockázata nagyon alacsony. Az 1990-es években Nagy-Britanniából indult egy járvány, és ennek következtében több biztonsági intézkedést is hoztak a kormányok, köztük az élelmiszerbiztonság terén is. Mivel a prionok az idegrendszerben vannak legnagyobb eséllyel, ezért a kockázatos részeket kivonták az élelmezésből, mint a marha agyvelőt. Emiatt nem érdemes tartani attól, hogy megfertőződünk a betegséggel. Most, hogy már tudod, hogy mik azok a prionok, nincs más dolgod, mint feliratkozni. Köszi, hogy megnézted ezt a videót, remélem legközelebb is találkozunk, addig is hello!